Sziasztok, üdvözlünk mindenkit itt a mai webináriumban. Mielőtt belefognánk, szeretnék egy visszajelzést kérni itt tőletek a chat funkcióba, hogy láttok, hallottok minket, minden rendben. Kérlek, egy visszajelzést írjatok, hogy hallottok. Igen, minden rendben. Köszönöm szépen. Hát szeretettel köszöntök mindenkit itt a No Fluff Jobs mai webináriumjában, ami az álláskeresés és toborzás a mai munkaerőpiacon címet kapta, és hát a mai beszélgetésünk apropóját az adja, hogy az elmúlt években igen turbulens munkaerőpiacnak voltunk szemtanúi. Sokat lehetett arról hallani egyik oldalról, hogy igazából elég nehéz jó szakembert találni, még a másik oldalon, a jelölt oldalon, meg pont az a visszajelzés érkezett több körben, hogy nagyon nehéz az álláskeresés az elmúlt pár évben. Úgyhogy most ennek a hátterébe szeretnénk egy kicsit így elmélyedni, belenézni, hogy most mi van a munkaerőpiacon, de a fő fókuszt mindenképpen szeretnénk azon tartani, hogy a toborzási folyamatokban most mi van jelenleg, milyen toborzási szempontoknak kell a jelölteknek megfelelni a piacon, illetve hogy a jelentkezők hogyan tudnak tudatos felkészült jelöltekké válni. Lesz itt szó CV-ről, interjú felkészülésről, kompetenciákról, bértárgyalásról. Igyekszünk több mindent is belesűríteni ebbe a szűk egy órába, tudjuk, hogy elég nagy a téma, de hát itt van nekünk két szakértő, aki segít ezeknek a felfedezésébe, de mielőtt még bemutatnám őket, engedjétek meg, hogy kicsit kontextusba helyezzük magunkat, a No Fluff Jobs-t. Bízom benne, hogy azért sokan ismertek már minket. Mi 6 éve vagyunk a magyar piacon, egy állásportál vagyunk, IT fókusszal indultunk, de az elmúlt években így több szellemi munkairányába kinyitottuk így a palettát. Amit érdemes rólunk tudni, az, hogy a bérsávos hirdetések vannak nálunk minden esetben a portálon, tehát a cégek így hirdethetnek nálunk, hogy meg kell adniuk a bérsávot. Fontos tudni, hogy egyébként az egész No Fluff Jobs csapat itt azon dolgozik, hogy a toborzási folyamatok sokkal átláthatóbbak, transzparensebbek legyenek, és a cégeket szeretnénk arra bíztatni, hogy nyíltan kommunikáljanak a fizetésekről, elvárásokról, hogy tényleg sokkal tisztább képet kapjanak, de hát ugye mindig kettőn áll a vásár. A jelölteket is nagyon szeretnénk, hogyha sokkal tudatosabban készülnének fel az álláskeresésre, tisztában legyenek a kompetenciáikkal, meg magával az egész álláspiaccal, vagy munkaerőpiaccal. Úgyhogy igazából ez hívta életre most ezt a mai webinárt, hogy tudjanak itt most találkozni így a két oldal, és hát a toborzói oldalról két vezetőt hívtunk itt meg, engedjétek meg, hogy itt most be is mutassam őket. Bolgár Zsuzsanna, a Deutsche Telekom IT Solutions Location Recruitment leadje, illetve Mezővári Klaudia, az Ocean Magyarország toborzási vezetője van itt jelen, és ezen a ponton lehet, hogy meg is kérlek titeket, hogy mutatkozzatok be nekünk. Zsú, esetleg elkezded? Természetesen, sziasztok, üdvözlök mindenkit itt ezen a mai beszélgetésem. Mint ahogy már említette Szabina, én a Deutsche Telekom IT Solutions Hungary brand megnevezésű cégtől érkeztem. Az fontos itt most megemlítenem mindenek előtt, hogy ugyanaz a brandünk és a logunk a Magyar Telekommal, de mi nem a Magyar Telekom vagyunk, tehát mi 100%-ban német lányvállalat vagyunk, IT outsourcinggal foglalkozunk itt Magyarországon, viszont kizárólag nemzetközi piacra szolgáltatunk, úgyhogy én a mai nap folyamán leginkább az IT piacsal kapcsolatos témákat fogom fedni. És akkor Klau, átadom neked is a szót a bemutatkozásra. Sziasztok, Klau vagyok, üdvözöllek benneteket. Én pedig az Ocean Magyarországtól érkeztem, és lokálpiaci fókusszal jöttem hozzátok felétek. A munkaerőpiacnak különböző szegmenseit fedjük le, gyakorlatilag az üzleti területektől kezdve áruház, logisztikai pozíciókon át dolgozunk, így több szegmenset látunk egy időben, és fontos számunkra, hogy a gyorsaságon és a volumenkezelésen túl hatékonyak legyünk a toborzásban, kiválasztásban, és természetesen a jelöltekre fókuszálunk, tehát jelöltközpontú módon gondolkozunk. Köszönöm szépen, és azt is, hogy itt vagytok velünk. Én egyébként annyira itt belevágtam a dolgokba, hogy elfelejtettem bemutatkozni. Én Tóth Szabina vagyok, a No Fluff Jobs marketing menedzsere, és az elkövetkezendő egy órában én fogom itt moderálni a kis beszélgetésünket. Két közérdekű információt szeretnék még megosztani. Ugye ez az egész webinárium most élőben megy, szóval bármikor tudtok kérdezni, és arra is biztatnálak titeket, hogy kérdezzetek bátran.
úgy néz ki a beszélgetés, hogy az első etapot azt így mi fogjuk így kerekasztal beszélgetésként végigvinni, és az utolsó 5-10 percben fogunk így a Q&A kérdésekre kitérni, nyilván annak függvényében is, hogy mennyi kérdést kapunk. De nyugodtan, hogyha éppen az adott témához van kérdésetek, és igyekszem a chat funkciót figyelni, és be tudom építeni pont akkor ezt a kérdést, akkor igyekszem majd behozni, úgyhogy nyugodtan írjatok kérdéseket. Illetve a másik, hogy ugye 1 órásra tervezzük ezt az egész beszélgetést, igyekszünk tartani az egész időkorlátot, de ha valaki mégse tudna velünk itt végigmaradni, akkor tudjatok róla, hogy felvétel készül erről az egész beszélgetésről, és az esemény után majd ki fogjuk küldeni nektek e-mailben, visszatekinthető lesz, illetve a No Fluff Jobs social media felületein is egyébként ez elérhető lesz, úgyhogy vissza tudjátok nézni. És hát akkor csapjunk is bele itt szerintem rögtön. Itt ugye a bevezetőben én itt rögtön említettem, hogy azért nagy volt a turbulencia. Alapvetően ugye egyik oldalról azt láttuk, hogy nehéz a jó szakembert megtalálni, másik oldalon meg ugye jelölt oldalon az, hogy nehéz jó munkát találni, vagy hát nehéz állást találni. Ti mit tapasztaltok így az elmúlt években, ti mit láttatok a munkaerőpiacon? Valójában azt gondolom, hogy ez mindig is nehéz volt, és mindig is kérdés volt a szakmában, hogy megtaláljuk a jó embereket. Talán itt a Covid utáni időszak hozott izgalmas változásokat, nem beszélve arról, amiben most jelenleg vagyunk. Tehát a technológiai forradalom robbanás az ismét egy még izgalmasabb időszak elé hozza a jelölteket is, jelentkezőket, álláskeresőket, és a munkáltatókat is, tehát rengeteg a kihívás mind a két oldalon. Én alapvetően azt látom a jelöltek oldalán, hogy egyre tudatosabbak, és keresik a helyüket. Gyakorlatilag itt nagyon sok szempontot veszünk figyelembe a kiválasztás során, úgyhogy ez valójában változatlan, de komoly a turbulencia, ahogy említetted. Igen, én is el tudok csatlakozni arra, amit Klau mond, ugye nagyon volatilis környezetben vagyunk, nem csak gazdasági szempontból, kevesebb a munkalehetőség, több az álláskereső, tehát eléggé munkáltatóorientált lett a piac. Köszönöm szépen, és egyébként itt pont említettétek ezt a részt is, hogy nyilván a technológiai fejlődés is itt azért eléggé átírta a dolgokat, és igen gyorsan változik a piac, nagyon alkalmazkodni kell. Az AI, mint olyan, az nálatok így mennyire került itt be a gépezetbe az elmúlt években? Hogy látjátok, hogyan alakított át itt a toborzás világát, maga az AI? Én akkor szívesen kezdem most itt a válaszadást. Ugye mi egy elég nagy SRC vagyunk itt Magyarországon, 5500 plusz fő munkavállalóval dolgozunk 4 külön telephelyen, úgyhogy ez azt is jelenti, hogy azért elég nagy volumenben toborzunk. Ami változás volt az elmúlt évekhez képest, hogy elég nagy fókuszt tettünk a belső mozgásokra, tehát a tavalyi felvételünk az több mint a fele az belsős munkavállaló volt. Ez csak egy kicsi háttérinfó, hogy milyen nagy volumenekkel dolgozunk. A mi jelöltkezelő rendszerünkben van beépített AI funkció, ami szuper lenne, de azért nem teljesen megbízhatóan működik. Itt ezt úgy tudjátok elképzelni, hogy amikor beérkeznek az önéletrajzok, akkor ő ezt megpróbálja átolvasni, és hogyha megfelelő formátumú ez az önéletrajz is ki tudja venni a technológiákat, akkor próbál egy sorrendet állítani. Ezt többször teszteltük, nem teljesen működik még jól, úgyhogy a recruitment folyamatokban is azért van még itt fejlesztendő terület AI területén. Amit ki tudnék emelni, hogy EU-n belül van szabályozás az AI használatra így a vállalati területen, és ez a toborzáson belül is érvényes, tehát az AI nem dönthet stratégiai témákban, mint amilyen a toborzás is, úgyhogy amit el tudtok képzelni, hogy ez hosszú távon azt fog jelenteni, hogy a toborzók munkáját segíti, a felvételeket előkészíti olyan szempontból, hogy automatizál, adminisztrál, de ez mindenféleképpen emberi felülvizsgálattal történik, úgyhogy attól hosszú távon nem kell félnetek majd, hogy egy robot dönt úgymond az életetekről ilyen tekintetben. Tehát hosszú távon ez azt jelenti számotokra, hogy valószínűleg a folyamatok is ezáltal gyorsulni fognak.
Sokszor az elmúlt években felmerült a kérdés az álláskeresők oldalán, hogy vajon már AI szemekkel nézik-e az önéletrajzokat, és én 1-2 évvel ezelőtt is mindenkit megnyugtattam, hogy kevésbé gondolom ezt, de nyilván a toborzásban elindult a tesztelés, és átalakulnak a piacok, tehát ugyanúgy mi is elkezdtük tesztelni, használni, jól scoringolnak-e az AI-ok vagy sem. Ez még mindig kérdés alatt van. Viszont az automatizáció, amit Zsú is említett, az fontos, hiszen a volumenkezelésben mindenképpen hasznos lesz a munkáltatók, a jelentkezők oldaláról is, és ezzel tudjuk tartani a versenyt, a gyorsaságot. De minden esetre ezt leszögezhetjük, hogy emberi szemek nézik az önéletrajzot. Lehetőleg minél gyorsabban, de nem másodperces AI döntésekkel döntünk jelölteknek a sorsáról, önéletrajzáról. Itt most még bennem egy olyan kérdés merült fel egyébként, hogy így pozíciók terén ti mit láttok így az elmúlt években, hogy volt, ami inkább egy ilyen slágerebb pozíció volt, vagy hogy így hogy alakultak itt a tendenciák itt az álláskategóriák kapcsán? Itt most csak azért hozom be, hogy egy kicsit így kontextusba helyezzem, hogy pont egyébként 1 hónapja volt egy másik webináriumunk, ahol ugye a salary guide-okról beszéltünk, illetve hogy állásportálként mi mit látunk. Elmúlt 2 évben hogy alakultak itt a kategóriák, egyrészt melyek voltak a legkeresettebb pozíciók, tehát hogy a cégek mire toboroztak leginkább, illetve hogy jelentkező oldalon melyik kategóriákra jött a legtöbb jelentkező, és hogy IT-t láttunk itt leginkább, tehát hogy ilyen érdekes volt ez a kép, hogy egyébként hirdetés terén is ugye a full stack backend volt a legfelkapottabb, amiben hirdettek a cégek, viszont arányához képest, 2024-hez képest visszaesett egy pár százalékkal, mert a keresés így a klasszikus IT pozíciókba, és a DevOps meg feltört. Még egyébként meg azt láttuk, hogy jelentkező terén, meg abszolút ez a full stack backend, frontend még mindig mind a 2 évben, ami teljesen még így a top kategóriában van. Úgyhogy nem tudom, hogy ti mit tapasztaltok. Rácsatlakoznék akkor így az IT vonalra. Nálunk is ez így párhuzamban van, tehát azt látjuk, hogy nagyon sok fejlesztői pályázat érkezik be hozzá, tehát az elmúlt 1-2 évben a senior fejlesztőket kb. Így halászhálóval kellett fognunk, most pedig amint kiteszünk egy fejlesztői pozíciót, pár nap múlva megfelelő mennyiségű és releváns jelentkezés érkezik, aminek nagyon örülünk, de tényleg látszik ez a shiftelődés így IT-n belül is, hogy az engineering területen hatalmas fókusz van, tehát DevOps engineereket keresünk mi is, és talán itt a hátterében ugye nyilván az AI előtörése is lehet még mögötte, illetve azt látjuk, hogy a cégek is már egyre jobban mennek a cloudifikáció irányába, az, hogy egy megbízhatóan működő alkalmazást tudjanak szolgáltatni, amit ugye üzemeltetni is kell, úgyhogy valószínűleg ez lesz a sláger, ez az engineering terület IT-n belül. Illetve még azt is hozzátenném, hogy azt is látjuk, hogy egyre kevesebb junior lehetőség található meg. Ez így az IT piacon teljesen valid, illetve itt nálunk is a felvételek kevés százaléka volt junior, illetve pályakezdő, és leginkább a gyakornokainkat forgatjuk amúgy át ezekbe a pozíciókba. Az IT-ra némelyest én is rácsatlakoznék, tehát nekünk az IT területünkön, mivel ez egyik üzleti területünk a központban, gyakorlatilag itt belépő pozíció tud lenni az IT, és mi nagyon hiszünk abban, hogy ha valaki belép hozzánk egy minimális technológiai tudással, akkor mindent megtanítunk, csak a fejlődési vágy, a tanulni akarás, ami nálunk nagyon számít. Egyébként az IT piacon túl azt gondolom, hogy a pénzügyi pozíciók is nagy sláger, mint mindig, és változatlanul a HR is viszi a prímet, de mi nem panaszkodunk a logisztika területén sem, tehát abszolút sláger. Egyébként erre rá tudok úgy erősíteni, hogyha nem az IT kategóriákat nézzük, akkor nálunk is a pénzügy és a logisztika igen kiemelt volt így a keresés terén, tehát hogy amiben hirdettek a cégek, úgyhogy ezt mi is látjuk abszolút.
és hát azt hiszem, így a munkaerőpiacról egyébként nagyon sokat tudnánk még beszélni, de lehet, hogy én itt most tovább lépnék itt a magára a toborzási folyamatra, és hát itt most az első körben a CV-t nézzük itt sorjába, folyamatába az egész kiválasztási folyamatot. Szóval, CV, önéletrajz kapcsán, ti mit javasolnátok egyébként itt az álláskeresőknek? Mik azok az elemek így egy önéletrajzba, ami szerintetek nagyon fontos, kulcsfontosságú, és amit kiemelnétek, hogy érdemes odafigyelni rá? Hát én hadd kezdjem azzal, hogy az elmúlt években egy egészen őrületes időszakba léptünk itt az AI által generált CV-k világába, és erről majd szerintem úgy is beszélünk részletesebben. Tehát egy óriási segítséget kaptak a szakemberek a kezükbe azzal, hogy gyakorlatilag lehetőségünk nyílt arra, hogy AI segítséggel önéletrajzokat varázsoljunk különböző programokban, vagy felülvizsgáljuk, átnézessük, tehát ez én azt gondolom, hogy a szakemberek számára egy óriási segítség. Másik oldalról pedig elterjedt az is, hogy one-pager minél tömörebbek legyenek. Ez nem minden szinten, nem minden pozíciónál indokolt. Tehát nyilván a mi szemünkkel, toborzó szemünkkel az átláthatóság nagyon fontos, a szakmai ismeretek szerepeltetése. Nyilván az sem hátrány, hogyha tömörek ezek az önéletrajzok, és benne van minden lényegi pont, kronológikusan, egyéb tapasztalatok, lehetőleg irreleváns információk ne legyenek benne, mert az nem segíti a kiválasztást. De alapvetően én azt gondolom, hogy az AI segítségével már egészen jó eszközeink vannak arra, hogy szakemberként a legjobbat hozzuk ki egy önéletrajzból is. Egyetértek. Itt említetted az AI által generált önéletrajzokat. Az AI és toborzás kapcsolatáról már említettem, és a legelterjedtebb az a CV előszűrés lehet, amit a piacon használnak, úgyhogy fontos, hogy AI-kompatibilis önéletrajzot alkossunk. Tehát itt ami fontos lehet az, hogy legyen egy átlátható struktúra, törekedjünk az átlagos megfogalmazásokra, például itt amennyiben tanulmányokról van szó, akkor az is átláthatóan felfedezhetően meg legyen jelölve, akkor nem érdemes képeket, táblázatokat belerakni, érdemes Word, illetve a PDF kiterjesztésben gondolkodni első körben. Amit én itt még IT szempontból javasolnék önéletrajznál, ugye sokszor szakmai szem is már rögtön a kiválasztás első oldalán ott van a HR karöltve, és együtt átnézzük az önéletrajzokat, úgyhogy itt már rögtön a CV-be bele lehet pakolni bármilyen hobbi projektes elérést, portfóliót, GitHub linket, amin keresztül megismerhetjük a logikai gondolkodást, kódrészleteket láthatunk, ezzel is tudtok segíteni abban, hogy már az első pillanattól kezdve nagyjából fel tudjuk mérni, hogy milyen szinten lehettek, milyen tapasztalatokat szereztek, akkor a technológiai tudást is szeretjük, hogyha külön struktúráltan bele van fogalmazva a CV-ben, itt ami még hasznos számunkra, hogy a technológiai tudás mellé odaírjátok, hogy milyen gyakran használjátok, vagy akár egy 1-5 súlyozást, hogy mennyire vagytok jártasak benne. És még a mai napig sok buzzword-öt találunk ebben a CV-kben, például my passion is teamwork and motivation and communication. Ezek elhanyagolhatóak, én úgy gondolom. Igen, ez fontos, hogy behoztad, Zsú, mert nálunk is több olyan akár specifikus pozíció van, vagy IT, pénzügyi vonalon is jellemző, hogy már a 0. ponton a hiring managerrel, tehát a leendő vezetővel, a pozíció felettesével egyeztetünk az önéletrajzról, és akár az ő segítségével hozunk döntést, tehát tartalmilag. Én azt gondolom, hogy túl mély részletekben nem érdemes belemenni, de a főbb pontokat, feladatokat, akár elért eredményeket, ez sokszor hiányzik, hogy milyen eredményeket értem el az adott pozícióban, adott vállalatnál. Ez is abszolút tud dobni a CV-nek a minőségén.
Igen, még kiegészíteném, hogy ugye, ami talán egyértelmű lehet, ez a kronológiai sorrend, ez fontos, hogy tényleg átlátható legyen egy jelöltnek a profilja, illetve még valamit szerettem volna mondani, ami fontos lehet. Kis gondolkodási időt szeretnék kérni. Egyébként Addig igen, Clau, csak. Behoztam itt a one-pager gondolatot. Egyébként vannak ezzel kapcsolatban nagyon érdekes tapasztalások, hogy hasznos, nem hasznos, nagyon eltérő. Én azt gondolom, hogy egy-két oldal rendben van, de 3-4 oldalas az életrajzokat írni ma már hát nagyon no-go, tehát erre senkinek nincs ideje, tehát nem csak a toborzóknak, meg azt gondolom, hogy vezetői szinteken is simán 1 oldalba, 2 oldalba belesűrítik az anyagokat, tehát érdemes erre fókuszáltan a feladatokat, az eredményeket, és ahogy Zsú említette, a kronológiai sorrendet tartani egy anyagban. Közben eszembe jutott, amire szerettem volna kitérni itt, az lenne, hogy főleg IT oldalról sokszor látjuk ezeket a gyakori váltásokat, és csak szeretném kiemelni, hogy ez nem rögtön egy no-go a recruiter számára, tehát itt nagyon sok minden közrejátszhat, például akár valaki kontraktorként dolgozik projektmegbízásokban, évente új projekteken dolgozik, vagy közvetítő által van foglalkoztatva, akár startup culture-ben is benne van az, hogy ez egy kockázatos terület, és gyakori változások vannak, úgyhogy ezeket a témákat úgyis egy telefonos előszűrés alatt megbeszéljük, tehát ezen nem kell így aggódni már 0. körben, valamint szoktak ilyen gap year-ek lenni, ilyen kihagyások munkák között. Ez is már szinte általánosnak mondható. Ugye stresszkezelés, kiégés az elég sokszor elő szokott sajnos jönni már a mai gazdasági környezetben, úgyhogy több olyan önéletrajzzal találkozok, ahol 2 éves kihagyás van, és akkor egy kicsit önmegvalósítunk, szabatikára megyünk, ezekről is külön egyeztetünk majd, tehát ezeket a témákat úgyis megbeszéljük. Köszönöm. Annyi kérdés eszembe jut ilyenkor mindig, de próbálom tartani a kereteket, hogy tényleg menjünk tovább így a beszélgetésben. És ugye eljutottunk odáig, hogy rengeteg nagyon jó CV-t kaptatok, ott van egy pozíció, több 100 CV bejött, és ott van, hogy nektek döntenetek kell, hogy kit hívtok be. Hogy szokott ez zajlani ilyenkor nálatok? Ezek a kiválasztás első lépései. Hát ugye alapvetően a hiring menedzserekkel, vezetőkkel egyeztetünk arról, hogy mik az alapelvárások, és itt nem csak a szakmai kompetenciákra gondolok, szenioritás szempontjából is. Mi egyre nyitottabbak vagyunk arra, hogy junior kollégák is csatlakozzanak hozzánk, tanuljanak, fejlődni akarjanak, viszont nekünk fontos az, hogy meghatározzuk a nem személyiségjegyeket, hanem nyilván személyes kompetenciákat is, és akkor gyakorlatilag ezt követően értékeljük a jelölteket CV alapján, tehát szakmai kompetenciákat nézünk, relevanciát és illeszkedést az adott profilhoz, pozícióhoz első körben. Nyilván egy önéletrajzból nem mindig derül ki azonnal minden, tehát mi hívei vagyunk annak, hogy túl nyúljunk az önéletrajz átszűrésén, de amikor volumenben érkeznek a jelentkezők, nyilván a jobbnál jobbakat mindig felhívjuk, és ilyenkor döntő pont az, hogy szakmailag mennyire releváns, tehát priorizálnunk kell nekünk is, és rangsort állítunk ilyen esetekben, amikor mondhatni túl sok jó vagy izgalmas szakember érkezik. Nyilván ez a piacnak az adottsága is, hogy vannak népszerű pozíciók, vannak kevésbé népszerűk, ahol lasszóval próbáljuk fogni a szakembereket, de nekünk volt kifejezetten most egy ilyen utóbbi esetünk, ahol szó szerint több 100 jelentkező beáramlott egy nagyon izgalmas, nyitott pozíciónkra, és hát ott komoly döntéseket kellett hozni, priorizálni, úgyhogy ez nagyon fontos, de a szakmai szempontok az elsők.
Én behoznám azt, hogy a nulladik lépésként törekszünk arra, hogy maga az álláshirdetés is könnyen fogyasztható legyen a jelöltek számára, tehát hogy egyszerűen elolvassák és lássák, hogy mik az elvárások az adott projektnél, mik az előnyök. Ezt tudatosítjuk a biznisz oldalban is, a KO kritériumok meghatározása az fontos, ami nem feltétlen 10-15 kell, hogy legyen, hanem inkább 3-5, és ott törekszünk arra is, hogy inkább az előnyök legyenek felsorolva, tehát tényleg, hogy minél nagyobb legyen a pool, és megfelelő jelentkezések érkezzenek. De nálunk is hasonlóan megy a folyamat, mint az Oceannál, tehát itt is a CV előszűrésbe is nagy hangsúlyt fektetünk, nagyon sok telefonos előszűrés van az egyéb kérdések meghatározásában. Ugye nálunk a nyelvtudás is egy KO kritérium tud lenni, azért az IT nyelve az angol, de mégis mivel egy német cég vagyunk, vannak esetek, amikor a némettől nem tudunk olyan messze menni, úgyhogy itt még a német nyelvtudás is bejön, és azt is kiemelném még, hogy mivel nagyon sok pozíciónk van, és egyeztetésekben vagyunk folyamatosan a megrendelői oldalról, olyan pozíciók ismeretében is vagyunk, amit akár még a jelölt nem láthatott, de mi már úgy gondolkodunk, hogy akkor ő akár, hogyha az egyik pozícióra nem megfelelő, egy másikat már rögtön telefonba tudunk neki ajánlani, úgyhogy nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy így tudjuk rotálni a jelentkezéseket, és tényleg a megfelelő embert a megfelelő helyre tudjuk mozgatni. Szuper, most még bennem egy ilyen kérdés merült fel egyébként, ugye említve, hogy ugye rengeteg jelentkezést kaphattok ugye a pozíciókra, hogy van bármilyen jelentősége annak, hogy milyen gyorsan jelentkeznek egy pozícióra, tehát például mondható az, hogy előnyben vannak azok, akik így a pozíció meghirdetésekor már elküldik a jelentkezésüket, ellentétben azokkal, akik így határidő lejártához közeledve? Itt én inkább munkaerőpiaci szegmensekről beszélnék, tehát kékgalléros toborzásunkban számít. Tehát számítanak a napok, olykor még az órák is. Az üzleti központunk tekintetében én azt gondolom, hogy azért ott akár lehet egy néhány hetes átfutási idő. Nyilván számít a gyorsaság a mi oldalunkról is, a jelentkezők oldaláról is, ma különösen és hangsúlyosan, de azért egy jó jelölt esetén, hogyha ő nem az első nulladik pillanatban lép be hozzánk és jelentkezik, hanem a második héten, akkor valószínűleg azért kap esélyt, amennyiben nem zárult le a kiválasztás. De mi erre egyébként nagyon figyelünk, hogyha a kiválasztás olyan szakaszba lépett, ahol már valószínűleg ajánlatadási fázisba lépünk, akkor igyekszünk úgy alakítani, hogy a folyamatban ne áramoljon be még több jelentkező, és ne kelljen még több negatív visszajelzést adnunk a piacnak. Igen, egyetértek, tehát nekünk is be vannak ilyen lépések építve a folyamatba, hogy amikor már érezzük, hogy a végét járjuk a kiválasztásnak, akkor leszedjük a hirdetést, illetve, mint ahogy említettem, nálunk ez is egy bevett módszer, hogy akár valami mást ajánljunk a megfelelő jelölteknek, illetve belutasítási indokba szeretjük belefogalmazni, hogy nem a szakmaiság miatt történt mondjuk egy adott esetben a visszautasítás, hanem mert a pozíció az már lezárult, és akkor ez tisztán kommunikálva van a jelöltek fele is, hogy nem a szakmaiságon ment el itt a hangsúly. És hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy az időbeliség nem fontos, tehát nyilvánvalóan vannak nagyon kritikus területek, ahol fontos, hogy minél előbb betöltésre kerüljön a pozíció, de vannak igen olyan esetek, ahol ezt el lehet húzni, és több ideig nyitva van az adott hirdetés. Itt egyébként kaptunk szerintem egy olyan kérdést, itt a CV kapcsán kicsit itt most visszacsatolok, de ezről szerintem tök fontos beszélni, mert ez mindig egy ilyen mumus kérdés, hogy az önéletrajzban fotó legyen, vagy sem. Mi most a trend ezen a téren? Ez mindig kérdés szerintem. Ez mindig kérdés, és változik egyébként. Tehát, hogy én azt vettem észre a piacon, hogy most divat, most nem divat. Ezen a piacon divat, ott nem. Valójában ez egy azért érdekes kérdés, hogyha engem kérdeztek, mint szakembert, akkor nekem teljesen mindegy, hogy van rajta kép, vagy nincs kép. Ha már van kép, akkor viszont az a jobbik kérdés, hogy milyen ez a kép, profilkép,
milyen beállításban, milyen háttérrel, tehát az érdekesebb, de én azt gondolom, hogy leszámítva néhány kirívó esetet egy önéletrajzban a kép önmagában nem lesz döntő fontosságú, hogy van-e vagy nincs, illetve hogy az a kép milyen. Nem tudom, hogy a tapasztalatod mostanában. Egyetértek, bár az IT oldali önéletrajzok nagy részénél amúgy általában nincs kép, tehát az a ritka, amikor találkozunk képekkel, és igen, ha már van, akkor annak adjuk meg a módját, tehát ez ne egy selfie legyen, alacsony felbontással, tehát akkor legyen az egy szívis kép, hogyha kell kép. De nem ragaszkodunk hozzá. Itt még jött egy ilyen kérdés egyébként, hogy mennyire számít nektek, hogy milyen cégtől ismert kicsi nagy jön a jelölt? Mennyire számottevő ez a behívás folyamatánál? Gondolom ez azért pozíciófüggő is. Pozíciófüggő, igen. Ha megengedett le, akkor most válaszolnék első körben én erre. Tehát mi egy SSC vagyunk, ami ez egy mamut cég, egy magyar KKV vagy startuphoz hasonlítva. Lassabbak a folyamatok, sokkal struktúráltabb minden, sok jóváhagyási körön mennek át folyamatok, úgyhogy nem mindenkinek a munkamódszertana felel meg egy ilyen munkakörnyezethez. Tehát ezt mindenféleképpen nézzük, hogy van-e igen például SSC-ben szerzett tapasztalata valakinek. Ez nem egy KO kritérium, nem elvárás, de akkor úgy készülünk fel az interjúra, hogy olyan kérdéseket, szituációkat ismertessünk majd, ahol fel tudjuk mérni, hogy egy ilyen munkakörnyezethez hogy tudna alkalmazkodni az adott jelölt. Úgyhogy ilyen szempontból azért fontos tud lenni. Igen, ez egy nagyon jó kérdés, mert ez megint szakterületenként változó, hogy hol számít, hol nem számít. Nekünk így a nagyvállalati körünkön belül is vannak pozíciók, ahol számíthat, tehát a vállalati kultúra és illeszkedés miatt, de valahol egyáltalán nem, tehát sokkal inkább soft skill-eket keresünk, tehát az elvárásokban nem feltétlen az a szempont, hogy valaki egy kisebb méretű vállalatnál szocializálódott, és na vajon akkor egy nagy vállalatnál megállja a helyét, tehát nyilván ugye tapasztalati úton is kiderül, de ha valakiben megvan a fejlődés iránti vágy, és kulturálisan érezzük az illeszkedést, akkor nem szokott ez az elsődleges döntő szempont lenni nálunk, de hát mi, mint retail nagyvállalat, tehát a pörgés, a dinamika az egészen elképesztően fontos, tehát bizonyos szervezeti kultúrákkal biztosan nem passzolunk, mi inkább ezt vizsgáljuk. Szuper. Most nézzük meg azt a szenáriót, hogy ugye ott volt a pozíció, rengeteg CV bejött, kiválasztottátok, ugye, hogy kit hívtok be interjúra. Mi történik az interjú folyamán? Igazából mik azok a viselkedések, válaszok, amik kifejezetten pozitív vagy negatív benyomást keltenek így egy interjún bennetek? Mi az, amire érdemes odafigyelniük egy interjú során így a jelentkezőknek? Nyugodtan Jó kérdés, abszolút jó kérdés. Köszi. Nagyon sok szempontot nézünk most. Szerintem mind a ketten azért gondolkodtunk el, mert nálunk többféle szenárió van, hogy hogyan zajlanak az interjúk. Tehát van az a fajta szenárió, amikor HR körrel kezdünk. Van, amikor rögtön a hiring manager körrel kezdünk, mivel nagyon számít nálunk a gyorsaság, ezért igyekszünk nem túl sok körösre az interjúkat venni, így olyan is előfordul, hogy egyszerre HR és szakmai kör, és több szem többet lát alapon, ezzel is gyorsítjuk a kiválasztás folyamatát. Nagyon fontos a szakmaiságon túl, és most itt mindegy, hogy junior, mid, senior szintekről, vagy akár vezetőkről beszélünk, az, amit tapasztalunk a szakember, akár az interjú helyzetben a viselkedésén, hogy mennyire kíváncsi, mennyire érdeklődik, mennyire nyitott, hogyan adja elő magát. Tehát én azt gondolom, hogy a kommunikáció az nagyon fontos, mindig is az volt, de most talán kiemelten még fontosabb lett ahhoz, hogy egy
jelölt versenyelőnyt szerezzen, hogyan foglalja össze a tapasztalatait, hogyan kommunikál, miként adja elő magát. Erre érdemes azért felkészülni, amikor oda megyünk egy interjúra, és azt gondolom, hogy sokszor van olyan helyzet, hogy akár valaki több pozícióra is jelentkezik, és interjúra esik. Nyilván ez a jobbik eset, de nem árt, hogyha elmegyünk egy interjúra felkészülni abból, hogy hova érkezünk, mit csinál az adott vállalat, és ez azért nagyon sok piros pontot jelent egy interjún, tehát az érdeklődés, a kíváncsiság az, amit nagyon figyelünk, és az, hogy milyen kompetenciákat, személyiségjegyeket vizsgálunk. Én azt gondolom, hogy a legtöbb nagyvállalat már tesztekkel is előszűr akár, vagy a kiválasztás folyamatban, interjú előtt, után nézi a személyiségjegyeket, kognitív képességeket, tehát erre azért hangsúlyt fektetünk, hogy mennyire illeszkedik az adott szakember a mi kultúránkba. Igen, Klau nagyon jól összefoglalta a témát. Csak egy ilyen üzenetet adnék esetleg át így összefoglalásképpen, hogy a közös célunk az a felvételiztetőknek és a jelöltnek is, hogy sikeresen végbe menjen a folyamat, tehát hogy tényleg megfelelő embert a megfelelő székbe ültessünk, és ezt már másodjára mondom ebben a fél órában, de tényleg ez a fontos, úgyhogy emiatt mi sem szoktunk zsákbamacskát árulni, kitesszük az asztalra, hogy az adott pozícióval mi jár, és ugyanazt várjuk el a jelölt oldaltól is, tehát hogy ők is kommunikálják az elvárásokat, és tényleg ez egy megfelelő koprodukció legyen. És mik tudnak egyébként red flagek lenni így egy ilyen interjú során? Tehát ugye régebben mindig ezt hallottuk, hogy a túl gyakori váltás az ugye mennyire rossz fénybe tüntetheti fel az embert. Most ezek hogy vannak most így jelenleg a piacon? Hát a felkészületlenség az már említve lett, az mindenképpen már egy árulkodó jelzés lehet számunkra. Mi a Covid óta a kiválasztási folyamatunk 99%-ában videós interjúztatást végzünk, úgyhogy ott is azért elő kell készülni, tehát hogy milyen környezetben van az illető, megfelelően előkészülte, hogy hol ül, csendben tud-e lenni, fel van-e töltve mindenne, és akkor az elkövetkezendő 1 órát együtt közösen a minőségben el tudjuk-e tölteni, tehát ez már nagyon sokat elárul. Én azt gondolom, hogy fontos lehet itt, ha már red flagekről beszélünk, tehát mi az, ami mondjuk nem feltétlenül jó színben tünteti fel a pályázót, a jelentkezőt, az előadásmódon túl, mert nyilván nem a tökéletességet várjuk a szakemberektől, akár izgulni is ér, tehát ez is egy teljesen normális dolog, ez nem red flag önmagában, de mondjuk, ha esetleg olyan tapasztalatokat, vagy véleményeket, érzéseket hozunk be, amivel adott esetben mondjuk az előző munkáltatónkról, vagy jelenlegi munkáltatónkat nem túl jó színben tüntetjük föl, az nálunk nem szokott egy túl pozitív felhangot gerjeszteni a kiválasztásban, tehát én ettől azért mindenkit óvaintenék, és azt sem várjuk, hogy feltétlen valaki minden téren optimista legyen, de ha már részt veszek egy kiválasztási folyamatba, eljutottam interjúra, legyen az online, személyes, akkor érdemes a pozitívumokra fókuszálni, önmagammal kapcsolatban is, az adott pályázattal kapcsolatban is, tehát azért ez mindenképpen előre viszi a kiválasztást. Igen, és akkor természetesen ugye ez a kérdés mindig feljön, hogy miért lett vége az előző munkaviszonynak, és akkor ilyenkor vannak egyéb eszközök is, amikhez lehet nyúlni, amiből a végén ki lehet hozni azt, hogy igazándiból mi is az, amit mi jelöltként elvárunk egy munkáltatótól, és valahogy errefele kerekíteni azt, hogy nem jól váltak el az útjaink egymástól. Szuper, beszéljünk most egy kicsit a kompetenciákról egyébként, mert láttam, hogy itt a chat funkcióban is többen kérdezték. Milyen kompetenciák értéken nőtt az utóbbi időben? Soft skill, hard skill tekintetében is, hogy látjátok ti ezt? Hogyha megengeded, szerintem ezt már biztos sokan hallottátok, és szerintem most ez már egy lassan nagyon elcsépelt
buzzword is válik egyúttal a digitális kompetencia. De mégis érdemes róla beszélni. Nyilván talán nem az IT piacon, ha azt vesszük, tehát náluk talán ez egy teljesen alapkészség, de ha globálisan nézzük, akkor mindenképpen felértékelődött, és itt most nem az alapokról beszélünk, hanem viszonylag egy egész magas szintű, digitálisan kompetens munkaerőpiac az, amit a legtöbb vállalat vár. Tehát, hogy ne legyenek itt elakadások, ne legyenek ebben kérdőjelek, és nyilván készülnek is a vállalatok arra, hogy digitálisan kompetens munkatársaik legyenek minden szinten. Mondja, Zsú, bocsánat, mert nagyon beelőztelek. Nem, tök jó gondolatokat indítasz el bennem is ezekkel a témákkal, hogy igen, az AI, mesterséges intelligencia az mindenhol megjelent, nyilván a nagyvállalatoknál saját rendszereket használunk, ez folyamatosan bátorítás történik a vezetői oldalról, hogy ahol tudunk, automatizáljunk és használjuk az AI-t. Itt ezen kívül, és erre is rácsatlakozva megemlíteném a rugalmasságot, ami egy nagyon fontos kompetencia, és én úgy gondolom, hogy IT-n belül és IT-n kívül is szintúgy a változó világra való megfelelő reagálás, az agilis mindset, tehát hogyha az SSC IT világában nézünk, itt mindig nagyon gyorsan változott minden, új technológiák, új projektmódszertanok, tehát nálunk például a projektváltás is elég gyakori, az AI használata és a sok új technológia miatt azért ez elengedhetetlen, hogy nyitottak legyenek a kollégáink a változásra. Úgyhogy minden kiválasztási folyamatban amúgy ez egy fontos szerepkör, és erre mindig figyelmet fordítunk az interjú folyamán, hogy felmérjük, hogy az adott illető mennyire tud agilisan gondolkodni, de ez nem azt jelenti, hogy fél évente projektet kell váltani, egyáltalán nem, hanem hogy ezek a változások ezek így könnyebben átmenjenek rajta az emberek, és ezt HR szempontból is segítjük, tehát a változásmenedzsmentben ott vagyunk, és mivel a cég mindennapi életében benne van, ezért mi is segítjük a munkavállalókat is ebben. Igen, a rugalmasság az kiemelten fontos, tehát egy nagyon változó környezetben a rugalmas személyiségeket, azt mindenképpen kedveljük, hiszen iszonyatosan sok változáson mentünk keresztül az elmúlt években, és hát ez úgy néz ki, hogy nem marad abba, illetve hát a fejlődés iránti vágy, a tanulni akarás, ezek mind nagyon-nagyon fontosak. Egyébként így az egyes szenioritási szintekre lebontva tudtok tanácsot adni, hogy mire érdemes figyelni? Tehát, hogyha juniorokat nézzük, mideket vagy szeniorokat, hogy mi az, amire érdemes ezeken a területeken oda fókuszálni, mint kompetencia? Szerintem ez is nagyon pozíciófüggő, de ezért általánosságban el lehet mondani a junioroktól, pályakezdőktől, amit elvárunk, az a motiváció, tanulási igény, talpra esettség, önállóság. Ezek mind fontos elemek. Nyilván minden számítási szintnál, amit említettük, a rugalmasságot, valamint a céges kultúrához való illeszkedést is vizsgáljuk, illetve szenioroktól azért elvárunk egy a szakmai területén lévő mentorálási funkciót akár, vagy tanácsadói funkciót. Igen, a stratégiai szemlélet. Azt gondolom, hogy talán már ilyen mid szintektől is sokszor megjelenik, de senior szinteken abszolút, tehát ott elsődlegesen a stratégiai gondolkodásmód fogja megkülönböztetni a szeniorokat a piacon. És most szerintem jöjjön egy olyan téma, ami sokszor egyébként mumus szokott lenni így a jelöltek szemében, a bértárgyalás. Hogyan lehet erre úgy felkészülni, hogy olajozottan menjen? Mert tudom, hogy ez mindig egy ilyen nehezebb téma. Mit tanácsoltak itt egyébként a bértárgyaláshoz való felkészüléshez? Jelen pillanatban ez több okból is ugye izgalmas kérdés, hiszen mit hoz a bértranszparencia magával, másrésztről pedig ez mindig egy nagyon izgalmas kérdés volt.
Régebben nagyon sok vezetőt készítettem fel a bértárgyalásra, és mindig megjelent, amikor még a bértranszparencia sehol sem volt, hogy transzparens kommunikáció. Ne csak a munkáltatók oldalán, hanem hogyha ez megjelenik a jelentkező jelölt oldalán, akkor ez egy kiemelt értéket teremt. Tehát érdemes erről őszintén nyíltan beszélni. Legalábbis azt gondolom, hogy egyik munkáltatónak, egyik vállalatnak sem az a célja, jelen pillanatban meg aztán pláne nem, hogy így nyomjuk le a béreket, és a kevesebbet mondasz, akkor arra majd rácsatlakozunk, hanem nyilván minél transzparensebb mind a két oldal, annál könnyebb erről beszélni, és ez felmerülhet ugye a kérdés, hogy ki mondja előbb. Ez nem biztos, hogy túl sokáig már kérdés lesz. Így nyilván az a legokosabb, hogyha álláskeresőként mi is transzparensek vagyunk, és akkor könnyebb közelíteni azt, hogy mit tud adni a vállalat, és mi az, ami az én igényem, mint álláskereső. Egy gyakorlati szempontból javaslatok, hogy mégis honnan kezdjük, hogyha nagyon tanástalanok vagyunk. Ugye a piacon megtalálhatóak különféle felmérések egyes pozíciókat illetően, sőt már nem csak a pozíciót, hanem akár technológiákra is külön rá lehet keresni, fel tudjuk mérni azt, hogy ez mennyire terített esetleg a magyar álláspiacon, akkor az interjú folyamán mindenféleképpen érdemes megkérdezni, hogyha a toborzó nem tér ki arra, hogy milyen juttatás vannak, mert ezzel is lehet még számolni, és érdemes mindig sávokat megadni, mert az úgy egyszerűbben beilleszthető a céges benchmarkokra is. Köszi Zsó egyébként, hogy behoztad itt egyébként ezeket a bériránytőket megemlítve. Nekünk is van egy, ez itt a reklámhelye. Szeretünk erre azért így referenciaként hivatkozni, főként úgy ugye, mivel nálunk ugye a portálon tudjátok, hogy ugye bérsávos hirdetések vannak, és mi ezeket hívjuk ugye alapul, szóval pont egyébként 2 hónapja adtuk ki a legutóbbit, ami az előző évben feltöltött álláshirdetések fizetési bérsávjának a mediánját tartalmazza minden szenioritásban és minden kategóriában, úgyhogy lehet, hogy majd itt be fogjuk tenni egyébként a linkjét, hogyha szeretnétek megnézni, de ha nem, akkor majd később úgyis ki fogjuk küldeni az e-mailben, amiben a felvételt is. Úgyhogy igen, szerintem is ez egy ilyen tök jó alap lehet a felkészülésre, úgyhogy ezt nagyon örülök, hogy itt most megemlítettétek. És hát most egy még másik mumus dolgot szeretnék itt behozni, a visszajelzések. Amikor már ugye lementek az interjúk, akár több kör is, és ott van a jelölt, hogy hát nem kap visszajelzést. Mit tehet ilyenkor egy jelölt egyébként, amikor szembesült azzal, hogy túl van az interjún? Mi az az időintervallum, amire érdemes várni egyáltalán, hisz nyilván rengeteg jelöltet kell ugye interjúztatni egy cégnek. Mit tanácsoltok itt? Laúval már előzetesen megbeszéltük, hogy mind a két cég számára nagyon fontos a jelölt élmény, és ez egyik része ennek a folyamatos visszajelzések a kiválasztási folyamat alatt. Úgyhogy mi minden esetben negatív, nemleges visszajelzés esetén is kommunikálunk a jelöltekkel ezzel kapcsolatban. Határidőket tekintve mi mindig nyíltan elmondjuk a szereplőknek, hogy nagyjából 1 vagy 2 hetes visszajelzési idővel dolgozunk, és ezeket általában szoktuk tartani. Fontosnak tartjuk azt is, hogy ezek a visszajelzések, hogyha már interjúfázisban vagyunk, tehát nem egy előzetes önéletrajz előszűrésnél vagyunk, hanem volt már egy előzetes kontakt, akkor ezek szakmai indokokkal alá legyenek támasztva, úgyhogy mindig a szakmai szereplőtől is kérünk visszajelzéseket, és akkor ezzel is tudjuk segíteni az adott jelöltnek a szakmai életútját, hogy mire érdemes esetleg még odafigyelni. És hogyha úgy adódik, hogy jelölt oldalról akár nem lenne megfelelő információ, vagy nem elég a visszajelzés, akkor többször szokott érkezni hozzánk megkeresés, hogy egy picit egyeztessünk, még akár egy ilyen karrier coaching jelleggel is tudunk ilyen tanácsadói szemmel fellépni, és akkor tovább segíteni a jelöltet ilyen szempontból. Igen, hogyha a volumen toborzásról beszélünk, akkor nyilván olyan megugorhatatlannak tűnik, hogy mindenkinek visszajelzést adjunk.
nálunk ez egy nagyon fontos kritérium, hogy megkapják, ahogy Zsú is mondta, akár a nemleges válaszokat is, és van arra lehetőség és tér, hogy egyeztessünk tovább, ha kérdések merülnek föl. Ha egy adott kiválasztási folyamatban, bármelyik fázisban egy szakemberben felmerül, hogy én pontosabb, részletesebb információt kérek, akkor azt gondolom, hogy jó esetben nincs tényleg az a vállalat, aki azt mondaná, hogy már pedig akkor sem állunk veled szóba, tehát igenis kellő proaktivitással akár lehet kérni visszajelzést, nem csak írásban egy mondatosat, hanem akár adott esetben felvesszük telefonon is a szakemberrel. Szuper. Közben látom, hogy záporoznak egyébként a kérdések, ami tök jó egyrésztről, mert látom, hogy beindítja itt abszolút itt a közönséget a téma, és ahogy látom egyébként az időkorlátunk is most tartott, hogy váltanánk a kérdésekre, viszont még itt megkérdeznélek titeket, Klau és Zsú, hogy van-e bármi, ami nem hangzott el még, de szeretnétek, hogy üzenetként elhangozzon és átadnátok itt a hallgatóságnak? Vagy amit elvihetnek így összefoglalóként, mint jó tanács? Én azt gondolom, hogy ma 2026-ban érdemes a pozíciók fókuszán túl vizsgálni azt álláskeresőként, jelentkezőként, hogy milyen környezet az, amiben szeretnénk dolgozni, mik a legfontosabb szempontjaink, adott jelentkezéseknél megvizsgálni azt, hogy milyen az adott vállalatnak a kultúrája, már amennyire ugye ezt lehet utána nézni. Ma már így az online térben azért elég sok véleményt is össze lehet szedni vállalatokról, tehát érdemes azt mélyebben végig gondolni, hogy tudatosan hova szeretnék jelentkezni, milyen szervezetbe szeretnék csapatjátékosként részt venni. Én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy ezeket így körbejárjuk. Én egy kicsit gyakorlati oldalról fognám ezt meg, az önéletrajzokra egy picit így visszatekintve, illetve az AI a recruitmentben, hogy a közeljövőben nem valószínűleg el fog jönni ez az időszak, hogy a legtöbb cég igen fogja használni az AI-t, és a legnagyobb segítség a CV előszűrésekben fog megjelenni majd, úgyhogy én azt javaslom, hogy nézzétek át az önéletrajzokat az általunk adott példák segítségével, AI-tól is nyugodtan tudtok segítséget kérni, legyen egy AI-kompatibilis önéletrajzotok, ami egyszerűen olvasható, megfelelő kiterjesztésű, és sikeresen akár egy AI ezt át tudja nézni, tehát hogy a nulladik lépés az legyen, hogy egy megfelelő anyagból tudjunk majd dolgozni. Abszolút. És akkor most nézzünk pár kérdést itt, mert tényleg követhetetlen már a chat. Karrierváltók helyzete ma nehezebb, mint pár éve volt? Mit tanácsoltok azoknak, akik ma teljesen más területről szeretnének váltani, adott esetben például IT területre? Karrierváltás terén. Iszonyatosan nehéz. Tehát említettem, hogy nagyon kevés junior pozíciónk van, és sok esetben a karrierváltók juniornak számítanak, ha csak nincsen olyan előzetes tapasztalata, ami az adott szektorban fontos lenne, vagy olyan egyéb módszertani tapasztalata, ami őt akár mediórrá teheti. Most ez nagyon nehéz. Amit tudok javasolni, hogy iszonyatosan sok online elérhető felület van, ahol nagyon szuper anyagok vannak, tehát hogy nem feltétlen, ezt nem említettem, de IT szempontból elsődlegesen nem a tanulmányokkal kapcsolatos információkat figyelünk, hogy hol lett elvégezve, mikor, van-e diploma, nincs-e diploma, hanem tényleg a gyakorlati tudást, és sok olyan kollégánk van, akinek például nincsen felsőfokú végzettsége, hanem olyan egyéb képzéseket vett igénybe, amiket utána tudott kamatoztatni, úgyhogy ezért ajánlom IT világából például a Udemy oldalt, ahol nagyon sok hasznos képzés van, akkor data területen, ha valaki el szeretne indulni, akkor a Windowsnak is vannak akár vizsgái megfelelő anyaggal, tehát hogy lehet azért itt saját erőből is autodidakta módon felvenni egyéb skilleket, és reméljük, hogy hosszú távon vissza fognak jönni a junior pozíciók is, mert egy idő után el fognak fogyni a seniorok. Nálunk vannak belépő pozíciók junior szinten, és
kifejezetten itt a vezetőség, az IT területen a vezetőség is úgy gondolkozik, hogy aki kíváncsi, tanulni vágyik, az jöhet. Hogyha karrierváltásban van valaki, például mondjuk IT területre szeretne mozdulni, akkor nagyon jól meg kell fontolni, hogy majd honnan kezdi el a pályáját. Én azt gondolom, hogy nagyvállalati oldalon nem feltétlenül mi vagyunk az egyetlenek, akik így gondolkoznak, más nyilván egy IT, SSC területen, de mi nyitottak vagyunk a junior kollégákra is, illetve akár a karrierváltókra, de ott természetesen nagyon alaposan kell vizsgálni a megfelelő, nem technológiai, hanem egyéb szakmai kompetenciákat. Itt Andrástól jött egy kérdés, hogy egyéni vállalkozói háttérből érkezés hátrány vagy előny a kiválasztás során? Én hátránynak egyáltalán nem, tehát nem gondolom, hogy ez hátrány lenne. Nyilván ilyenkor az első kérdés az, hogy hajlandó-e a kollega alkalmazotti jogviszonyban dolgozni, mert mi nem foglalkoztatunk egyéni vállalkozókat, de több pozitív oldalát is vélem felfedezni az egyéni vállalkozói oldalnak, tehát hogy ott például, hogyha IT világáról beszélünk, rögtön már az ügyfélkapcsolat is megjelenik, mert mint egyéni vállalkozó általában ők is egyeztetnek a megrendelői oldallal, tehát itt már ilyen mérnöki szempontból is rálátnak az adott fejlesztésekre például, tehát egyéb soft skill-ek is bejönnek már rögtön a kiválasztásban, amit fel tudunk mérni. Úgyhogy egyáltalán nem hátrány nálunk. Claudia esetleg? Most úgy látom, mintha Claudia lefagyott volna. Jól látom? Vagy nagyon olvassa a kérdéseket. Vagy nagyon olvassa a kérdéseket. Igen. Nem, szerintem lefagyott. Igen, úgyhogy akkor lehet, hogy itt én tovább megyek egy következő kérdésre, szintén Andrástól. Képzettség vagy az adott pozíció iránti kíváncsiság, érdeklődés, ami fontosabb? Szükséges-e a papír, vagy a gyakorlati tudás, elhivatottság számít jobban? Szerintem erre kitértünk már, hogy a gyakorlat sokkal fontosabb, tehát például, hogyha nem szakmai képzettségről beszélünk, hanem mondjuk nyelvtudásról, akkor sem a papírra fontos, hanem hogy tényleg a mindennapok során megfelelő szinten tudja használni az adott illető. Úgyhogy ez egy másodlagos, harmadlagos szempont, amit nézünk, hogy milyen papírral rendelkezik valaki, vagy egyáltalán rendelkezik-e papírral, hogyha a gyakorlatban megvan a tudás és a tapasztalat, az már egy megfelelő bemeneti eszköz. Szuper. Az előbb láttam itt egyébként maga a remote munkára való kérdést, itt már annyira eltűnt a listába. Mit láttok most egyébként így erre a home office, remote-ra, mint trendre, tehát hogy most erre a jelenlegi állás nálatok? Igen, ugye itt is változások történtek, mert Covid után home office-ban volt mindenki, és az elmúlt 2 évben elkezdték a kollégákat visszahívni valamilyen arányba, vagy akár teljesen is az irodában. Úgyhogy mi már úgy gondoljuk, hogy ez egy ilyen versenyelőnyünk, hogy nálunk majdnem teljes remote van, ami azt jelenti, hogy heti egy irodába járás, de nagyon rugalmasak vagyunk ebben, tehát nálunk például lehet tömbösíteni, vagy hogyha olyan betegség van, ami táppénzt nem igényel, de nem szeretnénk fertőzni másokat, akkor van, hogy nem is szükséges bejárni, tehát rugalmasan kezeljük azt a heti 1 napot is, és mivel több helyen is van irodánk országon belül, ezért mindenkinek, ami a legközelebb van, oda tud bemenni, és akkor ilyen csapatnapokat szervezünk köré. Tehát, hogy fontos, hogy nem csak azért hívjuk be a kollégákat, hogy itt legyenek, és akkor ki legyenek használva az asztalok, hanem tényleg legyen ennek értelme, és egy szakmai találkozó lehessen a csapattal. Szuper, és még szerintem egy kérdést megnézünk. Munkatársi beajánlásnak van-e jelentősége? Kap előnyt az adott jelölt? Vagy esetleg gazdasági megfontolás miatt akár hátrányosabb helyzetbe is kerülhet? Mit láttok az ilyen munkatársi beajánlás kapcsán? Nálunk nagyon régóta megy a munkatársi beajánlás, és iszonyatosan jó kollégákat tudunk magunkének az ajánlások által. Tehát
Igen, ez egy forrása úgymond a jelentkezéseknek, tehát ezt úgy kezeljük, hogy egy másik csatornából érkező jelentkezés. Azért is szoktuk szeretni, mert ilyenkor azért a kollégák, akik ismerik már a céges kultúrát, általában olyan ajánlott jelölteket továbbítanak nekünk, akik hasonlóan fittelnének a céges kultúrába, illetve úgymond már be van mutatva nekik a cég egyik oldalról, tehát van már egy alapvető információjuk azzal kapcsolatban, hogy mit várhatnak el tőlünk. És nálunk tényleg elég nagy arányban érkeznek megfelelő jelöltek ebből, és nem, ez egyáltalán nem gazdasági hátrány, mi buzdítjuk a kollégákat, hogy ajánljanak. Szuper. Nem tudom, hogy közben Klaudiával mi történt. A technika ördögés, a live élőzésnek a hátránya. Minden esetre egyébként azt látom, hogy rengeteg kérdés érkezik még mindig, és itt volt egy felvetés, hogy mivel tök jó kérdések érkeznek, ebből nem lehet-e később egy videót, külön videót csinálni. Én szerintem ez egy nagyon jó ötlet, elvisszük magunkkal, és a kérdéseket is. Mivel most már lejárt így az időnk, ezért itt lekerekíteném ezt a mai webinárt, és nagyon megköszönöm Zsónak és Klaudiának is így a távolban, de pont még itt megérkeztek. És igen, nagyon szeretném nektek megköszönni, hogy itt a szakmai tapasztalatokkal gazdagítottátok itt a tudásunkat, és segítettetek nekünk itt a jelölt oldalról megismerni, hogy mire érdemes most fókuszt helyezni. Ki fogjuk küldeni nektek még ezt a felvételt, úgyhogy szerintem érdemes ezt újra nézni, mert eléggé sok magvas gondolat volt ebben, és a kérdéseket meg tovább visszük, és igyekszünk egy másik videó formájában feldolgozni. Köszönjük, Klau, Zsó, hogy itt voltatok velünk, és Klau megint eltűnt. Nem baj. Nem baj. Illetve nektek is, akik figyeltetek így a webinárium során, és itt voltatok velünk megtisztelő figyelmetekkel, nektek is köszönjük. Ne felejtsétek, hogy állást kerestek, akkor menjetek a NoFluff Jobs oldalára, és küldjük ki nektek hamarosan a felvételt erről. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük a figyelmeteket és a szuper kérdéseket. Köszönjük szépen, és elnézést a végjátékért, kis connect problémák. Sziasztok, szép napot nektek! Sziasztok! Sziasztok!